A népmesék gyakran kezdődnek úgy, hogy a szegény ember legkisebb fia, a nép egyszerű gyermeke belefog valamibe, aztán sikeres lesz. Dandó Zoli, aki amúgy zenész, népmeséket kezdett újra fogalmazni, gátlások nélkül, pontosabban új dialógusokat adott a szereplők szájába, az eredeti történetektől abszolút idegeneket, vicceseket, bulvárosakat. Téged miért érdekelt ez a rocker fiú? Hát ez úgy történt, hogy ezt e-mailben kaptam, ez a Farkas Berci Széjjel fagy című mesét. Ami egy népmesére rárakott? Ez a Kismalac és a farkasok eredetileg. És mindig lenyűgözött az a dolog, hogy valaki kitalál valami iszonyú hülyeséget, ő maga is iszonyú hülyeségnek tartja, és mégis nagyon sikeres lesz ez a dolog, és gondoltam, hogy megkeresem ezt a srácot, aki hát nem volt olyan nagyon nehéz megtalálni, mert Dandó Zolika néven írja alá, őt magát pedig Dandó Zoltánnak hívják. De őt egyáltalán érdeklik a népmesék, vagy egyszerűen egy ilyen jó hordozónak találta, hogy egyszer nézte, és eszébe jutott, hogy ez milyen vicces lenne egy teljesen másik szöveggel? Én azt gyanítom, hogy őt nem érdeklik nagyon a népmesék, ez csak simán egy ilyen hűlés, ami bejött. És, szóval végignéztem a neten, hogy ennek milyen vízhangja van, és iszonyú sokan írnak, meg fórumoznak, meg mindig kérik, hogy legyenek új mesék. Aztán pedig elmentem egy általános iskolába, ahol kíváncsi voltam, hogy a gyerekek így mennyire értik, vagy ismerik, vagy a szülők mennyire mutatják meg nekik. De egyébként nem a Dandó Zoli féle változatot, hanem a hagyományos dolgot. Kaptam tőlük valamit. Kitalálod, hogy ez micsoda? Makmarci. Nem. Ez kérlek szeretettel a Szivárványkának, aki egy kis figura, annak a testének a kis részt. Ezt az első percben adta nekem egy kislány, mert hogy ebből is látszik, hogy milyen éles szeműek és jó ízlésűek a gyerekek. Akkor következzen most a népmesézés, szabad asszociációkkal és rockba oltva. Megyek a strandra, én Babi néni, nem jön velem a Babi néni? Hát nem tudom, lemenjek a strandra venni, hát no, arra egy kicsit. Akkor lemátunk, fiam, hogyha előtte megfőzünk egy jó kis bauxit főzeléket. Ő Dandó Zoltán rockzenész, aki mese átíróként Dandó Zolika néven publikál az interneten. 2 év alatt 3 mese, Zoli teljes irodalmi életműve, de a hatás és a népszerűség nem mennyiségi kérdés. Itt éppen egy mesémaus próbán énekel, igényesen. De Zolival még a próba előtt találkoztunk a népmesék magyarországi legautentikusabb környezetében, a Vidámparki barlangvasúton. Egyszer csak erős vágyat éreztél, hogy hozzátedd a magadét a népi kultúrához? Régebben láttam a Dolág-Sajróbi barátomnak ezt a diavetítős borzalmait, amikor alá mond teljesen oda nem illő dolgokat, és akkor gondoltam, hogy ezt meg lehetne csinálni mozgóképen is. Az egyik lyuk oda ment hozzá, és azt mondta: Bárany Attila vagyok, DJ. A Palaszban vagyok a rezidens. Amikor kiválasztja a mesét, akkor csak a képet nézi, mert a szöveg csak megzavarná az alkotásban, és nem is gondolkodik rajta sokat, mondja, ami az eszébe jut. Folyamatosan mondom alá a hülyeséget, ami éppen eszembe jut improvizáció szempontjából, és ha elmondtam, akkor megállok. Az, hogy hozzányúlni bátran bármihez, ami kulturális termék és megszólít, és úgy érzem, hogy közön van, és tovább írni, ez egy teljesen természetes dolog. Honnan vetted ezt a átállszólást, amivel beszélsz? Ja. Nem tudom, már gyerekkoromban is ellestem. Így mondja, légy szíves, hogy... Gyerekkoromban is már ellestem ilyen vidéki rokonoktól, hogy már merre felé, hogyan mondják ezeket a dolgokat, hogy én, és akkor mondtam, hogy én magamnak is ezt gyorsan kiválasztom, nem nagyon nehéz dolog azért, mindenféle izéből talajjellegű dolgokat összehozok, azt akkor megyen így érteni, nem van nehéz ám azért. Bárany Attila nem adta föl, funky zenét játszok, mondta. De ez kegyetlen ma! Zoli szerint az átiratát a gyerekek nem értenék, és ebben valószínűleg igaza van. Az ő rajongói inkább a gimnazisták és a főiskolások. Egyébként, ahogy ezt a Domokos Marian folklorista elmondta, a népmese alapvetően felnőtteknek szóló szórakoztató műfaj volt. Magyarul egyébként Arany László volt az, aki sok kifejezetten gyerekeknek szóló mesét tett közzé. A magyar népmese, ahogy mi ismerjük, részben neki köszönhető. Ez Arany Julicska kézírása, és hát ez a Kismalac és a Farkasok című nagyon jól ismert állatmesének tudomásom szerint a legelső írásban rögzített változata.
Szerinte az nyilvánvaló, hogy a népmese a Kárpát-medencében már nem élő hagyomány, teljesen megváltozott a funkciója. Ma már nincsenek olyan közösségek, ahol az emberek például munka közben mesélnének. Ismerjük őket, de aktívan nem használjuk. Magyar népmesék! Én viszont arra voltam kíváncsi, hogy mennyire ismerjük, vagy mennyire szeretjük őket. Unalmas régi dolog, vagy még mindig jól lehet rajtuk szórakozni. Ez természetesen a mese eredeti változata, de ki szereti a magyar népmeséket? És nem csak szeretik, de ismerik is a népmeséket a Terézvárosi 2 tannyelvű általános iskolában. Ami régen volt, így arról szólnak ezek a mesék. Vannak benne kis malacok és farkasok. Minden van benne. Vannak benne furcsaságok. És a népünkről is szól. És ellentétben a Dandó Zoli féle mesével itt tanulság is van. A kismalac lepottyant a fáról. Hazament. Többet felé sem mertek menni a háza tájékának a farkasok. A farkasoknak nem volt szabad fára mászni, mert az akkor megsebesülnek. Nem szabad beengedni idegeneket. Itt szeretnék kitérni arra a mesetörténeti különlegességre, hogy Farkas Bertalan űrhajós 1980-ban a Soyuz 36 fedélzetéről mesét mondott a magyar gyerekeknek. És ebből is látszik, hogy régebben minden jobb volt. Kettőt még alszotok, és a TV Maci újból visszatér a földre. Egy malac, disznóvargási Feri éppen magpörköltet főzött magának mindenképpen. Ennek a szagát megérezte Farkas Berci, a híres űrhajós állat. De Dandó Zoli legnépszerűbb alakja mégsem Farkas Bertalan lett, hanem Babi néni. Babi néni. Babi néni, itt a bauxit, önmagának csináltam. De szép bauxit, honnan van? Mindenkinek a nagymamájának a barátnője az Babi néni, hogyha nem maga a nagymama az. Egyébként a Mesé Mouse tagja is meglátták már a Zoliban rejlő plusz marketing lehetőséget. Most nem tudom, hogy ott abban a pillanatban milyen érzés lesz, hogy rákendról lesz, hogy a Babi néznek ott a színpad előtt, ezt majd meglátjuk. Neki lesz gáz, lehet, hogy be kell öltözni. Dandó Zoli egyébként üzeni, hogy már készül a következő mese mindenképpen.